közelmúltban ismét több kiállítással jelentkezett Szentesi László grafikus művész, az esztergomi neszmélyi és tatai kötődésű alkotó sok évtizedes munkásságának olyan anyagait mutatta be, legutóbb az Eötvös József gimnáziumban, amit a művészet szerető és ismerő közönség sem láthatott még tőle. Ez eddig mappába volt. Ezek esztergomba készültek, akkor az első rész, mert Lévai Ádám mondta, hogy nézzünk régebbi képeket, amiket még nem láttak, meg az újat. Úgyhogy, és a régebbi képek között volt a Radnótinak a könyve, ugye, amit ugye a fogságában írt még, és megjelent, és amikor megjelent, engem annyira megérintett ez a dolog, hogy rögtön nekifogtam és illusztráltam. Hát ez egy eléggé expresszív illusztráció lett, úgyhogy rögtön nincs semmi előrajzolás, még vázlatot sem készítettem, hanem ecset tus, vörös tus és fekete tussal, meg volt benne egy ilyen penészzöld az egyik a fogságban révő képekre utaló színváltozat. És ez így került elő, hát ez 63-as indítatású volt. Úgyhogy a többi pedig, Ádám mondta, hogy akkor amik még régebbi voltak, hát az indító, az ajtónál, mikor bejöttünk, ott van két kép, ami még a neszmélyi lakásunknak, még a Schuster-polcos, úgymond, ugye otthon, és nekem az volt a műterem ott fenn, úgyhogy az a kép, meg az udvarkép. És a legutolsó kép, az pedig a legfrissebb, amit akkor rajzoltam, Ádám jött, mikor válogattuk a képeket, mert a szemműtétek után, akkor, mikor a főorvos mondta, hogy na, most már hogy lát? Mondom, most már annyira jól látok, hogy át kellett rajzolnom, át kellett javítanom a képeket, mert a vonalak közötti távolság nagyobb volt, és én azt már tónusnak láttam. És aztán fölbuzdulva mondom, most új képet rajzolok, és ez lett a Erdő szelleme. A tatai művészeti életnek hát talán nem is jó szó azt mondani, hogy megkerülhetetlen alakja, hanem ő valahogy sokkal több is talán ennél. Hát ő a Doenye, az itteni, hát 85 éves Laci bácsi, és hát úgy gondoltuk, hogy mindenféleképpen az utolsó alma mátere, ugye az Eötvös gimnázium, ahol 93-tól tanított 17 évig, tehát elég hosszú ideig, és hogy itt is csináljunk egy kiállítást neki. Személy szerint én már a 7. kiállítását nyitom meg, valamikor 20 évvel ezelőtt kezdtem el a Laci bácsi anyagaival foglalkozni, és mindig meglepetéseket okoz nekem, nem csak szerintem, mindig olyan újszerű dolgokkal áll elő, vagy pedig előás olyan fajta dolgokat, mint például ezen a kiállításon is, Radnóti versekhez, az eklógákhoz és a Razenicákhoz rajzolt és meg is írta alatta a verset, ugyanolyan kockás lapra, vagy négyzethálós lapra, mint szegény Radnóti, és valami egészen különleges, mert ez sehol nem volt kiállítva, 1963-ban készítette, tehát 60 évvel ezelőtt, 25 éves hebülettel, látszik is nagyon expresszívek, nagyon kemények a munkák, és nagyon-nagyon jók. Tehát, hogy azt mondta, hogy hát szerintem ez nem is volt soha kiállítva, és mondtam, hogy ez azonnal, ez a sorozat, ez a hatos sorozat, ez azonnal jöjjön, és legyen egy ilyen 60 év távlatából egy debütációja. De hát Laci bácsának ugyanúgy megmaradt a mesélőkedve, mint régen, úgyhogy sajnálhatják ezek a mesekönyv kiadók, a Móra vagy bármelyik kiadó, hogy Laci bácsának nem adtak lehetőséget, hogy mesékhez illusztráljon, de ő nem az a sértett vagy ilyen síros típus, hogy ő nem kapott ilyen lehetőséget. Laci bácsi megoldotta, mert saját magának írta, rajzolta ezeket a képi poémákat, meséket, úgyhogy ezekből is kiemeltünk néhány olyan darabot, amit vagy nagyon régen láthatott a közönség, vagy pedig egyáltalán nem, sőt, itt vannak a legújabbak, tehát a 2023-as, ami igazából azért is különlegesség, mert Laci bácsinak volt egy szemműtéte, és utána kinyílt a világ neki újra, azt mondta, hogy újra élesen látja a dolgokat, és meg is látszik, sokkal összetettebbek a munkái, mondjuk 2 évvel ezelőtti.
Az 1966 óta a kiállításokon rendszeresen szereplő alkotót nem csak ezen műveiben, egyébként is gyakran megihletik a versek, irodalmi művek. Saját elmondása szerint Babits, Adi, József Attila és Juhász Ferenc a kedvencei. Nekem Juhász Ferenc a kapcsolat olyan formában jött létre, hogy az esztergomi könyvesboltban láttam a Tűzözön című kötetének a borítóját. Az iskolában a magyar tanárunk beszélt Juhász Ferencről, tehát tudtam, hogy van, de az kortársban olvastam egy-egy versét, de bőven nem tudtam. És akkor megvettem ezt a képet Évának ajándékba. És rögtön nekifogtam a verseket, mikor elolvastam, készítettem hozzá illusztrációkat, és ezeket beragasztottam a könyvbe. És a következő könyv megjelenésénél megvásároltam, és hát bátorkodtam, hogy írok Juhász Ferencnek, nem találkoztunk, és megkérem, hogyha elviszem a képeket, vagy elküldöm, vagyis a könyvet, a könyveket, hogy akkor dedikálja. És visszaírt, hogy szívesen. És összecsomagoltam ezeket, és közben még rajzoltam hozzá a képek, és ezek csak be voltak helyezve a könyvbe is. Nagyon szép dedikációkat kaptam, és még elnézést kért, hogy mikor megkapta tőlem a csomagot, akkor betette a szekrénybe, és ott rápakolt. És hát egy-két hónap elmúlt, és hát ne haragudjak, hogy hát így lett, de azt mondja, hogy ha Pesten járok, okvetlen keressem föl, és ő csomagolta be, ők valakivel elküldte, ő címezte meg a csomagot, tehát így kaptam, az is el volt téve. Úgyhogy nekem ez olyan relikvia. A másik érdekessége az, hogy 10 év korkülönbség van közöttünk. Mert ő is augusztus 16-án született, meg én is. Úgyhogy tehát ez a 10 éves dolog is, ez is megfogott, és ez is inspirált arra, hogy és nagyon sok versét hát így illusztráltam, meg belekerültek a könyvekbe. Szentesi László grafikus művész, ahogy a legutóbbi kerek évfordulón, úgy most 85. születésnapja alkalmából is egy egészen új és tőle szokatlan anyaggal ünnepelt az Angyalok és Tündérek galériában. Igen, mert úgy visszatértem a festészetre, és erre a később jöttem rá, hogy 2 oka volt. Az egyik az, hogy apámról megmaradtak a fölfeszített festő vászontáblák a fakeretre, és ott hányódtak itt-ott, hogy tettem ide, tettem, valamit kellene vele csinálni. És a rajzolásnál észrevettem azt, hogy már nem látok olyan jól, fárasztja a szememet, ugye ez mind a két szememen szürke hályog volt, és hát mondom, akkor itt az alkalom, hogy olajjal nem festhetek, mert itt a lakásban nem büdösíthetek, már nekem nem büdösítek, de hát a családnak azért ezek a fürnyiszes és egyéb olaj illatok, nekik nem, meg itt nem, abban nem lehet együtt lakni. És akkor rengeteg olajpasztel képhez készített töredékeim voltak, úgyhogy mert előtte pedig kisméretű táblaképekre olajpasztellal rajzoltam papírra, kemény papírra. Mondom, megpróbálom, megnézem, hogy ezeken a táblákon hogy viselkedik, elfogadja-e a durva vászon felület, festővászon felület, és elfogadta. És akkor beindult a vezérhangja, hát mondom, akkor az első kép, akkor hát mi legyen a téma? Hát mondom, bor. A Neszmélyi pincesor, ugye mikor Neszmélyen laktunk, kint a sertésvölgy végén, ott, ahol a pincék vannak, ott építkeztünk egy hétvégi házat, építettem, és minden délután oda jártam ki, nyáron meg dolgoztam, építettük, és ott a pincék előtt jártam el. Hát mondom, akkor a Neszmélyi paraszt gazdát megörökítem a pincesorral, és ez lett. Igen, de volt nekem arany, egy tubus arany festékem is, amit a fiaméktól kaptam. Ellátnak mindig a család festékkel, papírral. Mondtam, hogy csak ne maradjak munka nélkül. És hát mondom, ez valami olyan szakrális
képnél lehet felhasználni az aranyat. Mondom, akkor ezt a paraszt Bacchusnak neveztem el. Az, hát, hogyha Bacchus boristene, akkor megérdemli az arany hátteret. És aztán így kapcsolódott össze a mitológiával, tehát jött a következő, a mitológia. És akkor jöttek a nymfák, ugye a mitológián belül Bacchus kíséretéhez tartoztak a kentaurok, ugye a férfi megjelenítők, a ló és a felsőtest, a zenével a pánsíp, és hát a forrásoknak az istennői a nymfák voltak. És ebből jöttek a képek, és akkor úgy ott, hogy rakosgattam ebbe a cella műterembe, ott a könyvespolc előtt, hát mondom, ebből egy ilyen szárnyas oltárnak megfelelő kompozíciót össze lehet hozni. És akkor így állítottam össze, és hát aztán így jött létre az Angyalok és Tündérek galériájában ez a kiállítás. A nagybátyám rögtön, mivel gyerekkoromban én már rajzolgattam Pinokkiót, Mickey Egeret és a Walt Disney figurákat, meg azon kívül portrékat történelmi figurákról, és vittem a rajzokat hozzá, és akkor megfogta, megnézni a lacikám, azt mondja, ezt felejtsd el. Azt mondja, most pedig tanul, hát 10 éves voltam, most pedig tanulmányokat fogunk rajzolni. És rögtön beállított vázát, virágot, és tehát összeállított csendéletet, szögletes formákat, és még hozzá hengeres is. De nem konkrét kockológia volt ez, hát egy gyerekkel nem, 10 éves gyerekkel nem nagyon kockológiázunk, úgyhogy ezeken kezdtem el rajzolni, és vízfestékkel festeni. A nagybátyám viszont nagy pasztelos volt, mert ő kaposvári születés, és mikor Rippi Rónai visszajött Magyarországra, akkor ő találkozott vele, és beleszeretett ebbe a technikába. És ezt a technikát a későbbiekben én is gyakoroltam, mert apám megtanulta, mert ő is ott volt velünk, őnek is adott feladatot, virágcsendéleteket festett pasztellal, és utána így a pasztell technikát megtanultam. Az akvarell technikát pedig azt az embernek saját magának kell kikísérletezni, mert ott lehet, el lehet mondani, mit, hogyan, de a vízfesték az meg a festéket olyan mértékben kell adagolni, hogy az abból kép legyen. Aztán a másik technika, ami jött a későbbiekben, a sokszorosító technika. A sokszorosító technikánál hát az első dolog volt, hogy fametszést próbáltam, de nem voltak eszközeim, és akkor még nem volt ellátóbolt, ahol lehetett vásárolni. És az autóközlekedésnél dolgoztam abban az időben, és megkértem ott a műhelyben a vasas fiúkat, hogy csináljanak. Hát én lerajzoltam nekik, és ők a maguk módján akkora otromba metsző késre nem is lehetett nevezni, hanem ilyen négyszögletes, úgyhogy csak a sarkokkal tudtam a fát metszeni. Hát ezek finom vonalak nem jöttek ebből ki, hanem foltok lettek, amik olyan linómetszés technikájára utal. És akkor áttértem, mert Szlovákiából ott már lehetett kapni linókészletet, és akkor a linókészletet megvásároltam, megvettem anyagot hozzá, és akkor elkezdtem linózni. Na, ahhoz kellett gép, ez fizikai melóval jár, az műhely munka. Hely kellett hozzá, hogy tudjuk, akkor eszmélyen tudtam kint a birtokon, ott volt a műterem, úgymond. Aztán, mikor beköltöztünk Tatára, akkor elől laktunk, akkor a szobában az ablak előtt volt a nagy íróasztalom, és mellette pedig a linógép felszerelve, tehát így tudtam dolgozni. Mellette pedig az olajfestéket, azt megint az önképzés útján, apám is festett, egyébként amatőr festő volt, tehát nem végzett festőiskolát, de autodidaktikus módon elsajátította, ő olajjal festett, és aztán én is elkezdtem olajjal festeni, mert ugye elkészítette a vásznakat,
akkor jutott nekem is belőle, és aztán így, hát ezekkel a technikákkal így megismerkedtem, és a gyakorlat teszi, mondván a mestert. Kezdetektől, ahogy láttam, családon belül is láttam, hogy hogyan tevékenykednek a művészek, és Esztergomba pedig az idős művész, hát nem, még barátnak nem mondhattam, de ismerősök voltak, ők engem fogadtak, és hát láttam őket, ahogy az utcán, tehát műteremben is elmehettem, és kint az utcán felállították a festőállányt, úgy, ahogy itt Dobroszáv Lajos bácsi is, kint az akvareleket, ugye a helyszínen rögtön, ugye azt egy ülésre kell megcsinálni az akvarelt, és ugyanígy festettek Esztergomban is a művészek, és hát ezt én követtem. Hát az elhatározás, a pontos elhatározás, hát művész akartam lenni már a gyerekkoromban, mert láttam a környezetben, fertőzött voltam ilyenkor, mint a gyerekbetegséggel, és hát érettségi bekövetkezett, leérettségiztem, és hát ugye meg kellett határozni, hogy hát merre. Hát a képzőművészeti főiskolát céloztam meg, megírtam a önéletrajzot, mert meg kellett írni, és én, Balga, úgy kezdtem, hogy polgári családból származom. Na hát, én nem gondoltam, hogy ez nem jó. Ez van. Hát a családunkban mind anyai, apa is, mind mesteremberek voltak, úgyhogy a déd nagyapám az sütőmester volt, és ő volt Esztergomba az ipartestületnek, mikor a C-rendszer megszűnt, az első ipartestületi elnöke, és 25 évig ő volt. A másik pedig az apai ágon, a nagyapám, az pedig szabómester volt, ő egyenruha és reverenda szabó. Ez egy külön, nem foltozó szabó volt, úgyhogy aztán a végén ugye foltozással foglalkozott már a háború utáni időben, de már akkor idős volt. Hát én ennek megfelelően, hát így ezért írtam, hogy polgári családból származom, és hát a bizottság, mert akkor volt, ugye, bizottság a lapjainkat nem elküldték, hanem először elküldték a bizottsághoz, és ők javasolták a továbbtanulást. Hát engem nem javasoltak továbbtanulásra. Apám nem egyezett bele, mert megvolt a pártitkár aláírása, az meg annak idején ők együtt minisztráltak, meg sportoltak, nekem meg hetedikbe osztályfőnököm volt, ugye, és kitűnő tanuló voltam, tehát kellett mindenhogyan emlékezni rá, és apám viszi neki, Feri azt mondja, ezt te írtad alá. Nézi, azt mondja, igazad van, én írtam alá. Azt mondja, hát nem ismersz bennünket, hát a fiamat tanít. A Lacikám azt mondja, ilyen stócot tettek elém, a bizottság döntött, én nekem már csak alá kellett írni. Úgyhogy elég helyezkedtem autóközlekedésnél, ott 14 évet lehúztam, és én ez időben a munka mellett én állandóan dolgoztam, festettem, kijártam az utcára, utcaképeket festettem. A strandon krokiztam, pasztellal, állandóan dolgoztam. Tehát olyan, mint hogy a főiskola. Nekem a gyakorlati főiskola nekem ez volt. Mert a többi az már csak elméleti képzés volt. Tanításhoz úgy jöttem hozzá, hogy ugye Éva végzett a tanítóképző főiskolában Esztergomban, mi ott ismerkedtünk meg, még előtte, mielőtt végzett, még egy másfél évvel előtte, akkor már udvaroltam neki, és aztán úgy, hogy amikor ő végzett, akkor abban az időben az volt, hogy kiosztották a tanítókat,
oda azokra a községekbe, ahol tanító hiány volt. Éva Neszmére kapott állást, és hát akkor kimentünk Neszmére, és Neszmélyen adódott szolgálati lakás is. És így ez minden szempontból jó volt, csak akkor így költöztünk Neszmélyre. Én továbbiakban is jártam Neszmélyről Dorogra, előtte Esztergomba, mert esztergomi főnökségnél autóközlekedés teherfuvarnál dolgoztam. Ott a raglétlán végigmentem, úgyhogy elvégeztem, ott is megszereztem a tisztképzőt, és forgalmi tisztként dolgoztam különböző beosztásokban. És hát én mellette állandóan festettem, rajzoltam, meg kellett maradnom, és a kiállításokon részt vettem. A 66-tól részt vettem kiállításokon, a megyei kiállításokon, városi kiállításokon, utána meg még hát eljutott egy-két képem külföldre is, és aztán hát kellett a képzőművészeti alapnak a megszerzése, mert addig csak egy ilyen, igen, partvonalon kívüli művész voltam, és a barátunk, a Kótai Ernő volt akkor a megyei titkár, azt mondja, Lacikám, azt mondja, add be a kérvényt már az alaphoz, mert nem tudunk meghívni kiállításra, jött egy olyan rendelet, hogy csak alaptagokat vagy szövetségi tagokat hívhatunk meg kiállításra. És akkor beadtam, és csodák csodájával 76-ban fölvettek, alaptag lettem, és akkor hivatásos művészként tevékenykedtem, de még az autóközlekedésnél dolgoztam, és hát kevés volt az idő, mert kevés volt a szabadságom. Éva a gyerekekkel, ugye mert közben születtek a gyerekek, és akkor volt lehetőség hely Neszmélyen, és Éva mondta, hogy gyere el tanítani. Együtt, nem tudtuk együtt tölteni a szabadságunkat, mert nekem a szabadságom voltak, ha olyan munka volt, akkor kijöttek értem, meg kellett szakítani a szabadságot, és vissza el kellett menni dolgozni. És akkor, de csak úgy lehetett elkezdeni, hogy képesítés nélkül egy évet kellett tanítani. Eljöttem az AKÖV-től 14 év után, akkor beálltam képesítés nélkül tanítani, úgyhogy rögtön megkaptam a földrajz és a rajz tantárgyat, hát a rajzzal nem volt probléma, a földrajz, meg hát bele kellett ásni magamat a gimnáziumi tanulmányokat felidézve, és rögtön megkaptam a testnevelést is, mert a kis Jóska barátom, aki nem volt testnevelő, ő sem, ő ott hagyta, azt mondta, hogy itt vagy fiatalon, én nekem elegem volt már a testnevelésből, unta. Én meg élveztem, mert versenyszerűen úsztam, már 10 éves koromban elkezdtem az úszást, aztán utána pedig 14 éves korban át a gimnáziumban átnyergeltem a szertornára, és aztán versenyszerűen szertornáztam 5 évig. Tehát nem állt távol tőlem, úgyhogy mikor jött a szakfejlődő Polgár Sándor bácsi, megnézte, hogy ki ez, az ugye nem nagyon volt, hát én 34 éves koromban lettem a főiskolai hallgató, 18-19-20 éves kis fiatal diák, volt diák lányok, akik szintén jelentkeztek, máshova nem vették fel, akkor jöttek tanítóképzőbe, vagyis a tanárképzőre jelentkeztek. Úgyhogy hát testnevelést is tanítottam. Én 92-ig tanítottam Neszmélyen, akkor jöttem át az Ötvös gimnáziumban, Mészáros András volt az igazgató, és akkor jött, hogy gyere át, van hely, gyere át tanítani. Már többször hívtak, de mondom, nem, én nekem itt jó. Jó, szakköröket csináltam ezekkel a gyerekekkel. Megtanulták a linómetszést, úgyhogy esernyődrótból, meg seprőnyél volt a nyele, nem lehetett kapni ezeket, kireszeltük, volt manuális tevékenység, és végig nyertük a szakkörünkkel a kiállításokat akkor úttörőzés keretén belül. És akkor itt az Ötvös gimnáziumban, 70 éves koromban, 2008-ban fejeztem be a pedagógiai futásomat. Most egy kicsit volt egy pihenő, a kiállításoknak az előkészítése, az fizikailag is, igen, kemény munka, létráztam, mint egy tűzoltó, ugye fölmenni a képért, levenni, kicserélni, akkor ezeket
mappába rakni. A papír az nagyon nehéz, úgyhogy és ezek hát ilyen vastag mappákban vannak, ki kell szedni darabonként, hogy mert nem, már egészet nem bírom, sőt, ketten sem bírjuk a fiammal sem, mert nem férünk hozzá. Úgyhogy hát ezért ez elfoglaltság volt, akkor festettem, és hát a következő az hát vázlatokat készítettem. Ilyen rajzos, hát mondhatom azt, hogy talán ilyen naplóvezetés. Dátumokat írok, és rajzolok különböző dolgokat, és meg ötletek, amik jönnek, azokat fölvázolom, és akkor ennyi. Majd lesz belőle valami. Úgyhogy így születtek meg. Jönnek az ötletek, jönnek az alkalmak, bármi, évfordulók, ünnepek. Úgyhogy milyen ajándékot tudok adni? Hát Évának rendszeresen valami, vagy régi képet előszedtem, ami még abból az időből, a hajdanából, a múlt századból voltak, azokat bekereteztük, karácsonyi ajándék. Mert úgy vagyunk vele a gyerekeknek, mondjuk, hogy semmi ajándék, tehát tárgyat, semmit, olyat, ami elfogy. Mert már mindenünk van, a öreg embereknek már mindenünk van. Úgyhogy, és hát ezekkel foglalkozom. Mindig jönnek ötletek, úgyhogy kérdezték egy kiállításon, itt a Kristály szállóban volt kiállításom, ott az előaulában, és egy idős hölgy oda jött hozzám, és megkérdezte, tessék mondani, honnan jönnek az ötletek, mert itt annyi ötlet, és minden egyéb. Hát mondom, tetszik tudni, az úgy van, hogy éjfél körül fölébredek, nem akartam mondani, hogy miért az öreg ember, miért ébred föl, és ma utána nem tudok elaludni, és akkor jár a agyam kereke, és jönnek különböző ötletek, és ha még elaludtam, és reggel fölébredek, és még megvan, akkor készítek egy kis vázlatot emlékeztetőül. Azt mondja nekem, érdekes, azt mondja művész úr, én is így vagyok. De mondom, igen. Azt mondja, csak az a különbség, az, hogy nekem nem jut semmi se az eszembe. Hát mondom, tetszik látni, ez a kettőnk között a különbség.